Brawl Stars együttműködés a Disney és a Pixar Toy Story-jával. Érkeznek a Toy Story skinek, Brawler játékfigura kinézetek és két új Brawler. A legmenőbb gördeszkás és rapper gyerek a Star Parkban. És a legkevésbé menő játékmester, aki nagyon válogatós a szabályokkal. Broly Day skinek, Star Force skinek és Good Random skinek. Szóval hát kezdődjék is a Brawl Talk. Játszhatsz magával Buzz Lightyearrel a Brawl Starsban, és a legjobb az egészben, hogy ingyenes lesz, de csak korlátozott ideig elérhető. Miután feloldott Buzz-t, végtelen szinten lesz. Minden feloldva számára 3 különböző mód. Lézermód. Buzz Lightyear lézert lő, amely hogyha eltalál, akkor folyamatos égési sebzést okoz. A szuperjével pedig egy nagy kúp területen belül lő folyamatosan lézerével és ugyanúgy égeti az ellenfelet. Kardmód. A kardmódban Buzz Lightyear közelharci támadásokat használ, nagy sebzést okozva maga előtti kúp területen belül, szuperjével felszáll, sebzést okoz és hátralöki az ellenséges brawlereket leérkezéskor. Szárnymód! Buzz Lightyear 2 lövedéket lő, amelynek annál nagyobb a sebzése, minél közelebb tartózkodik az ellenfélhez, szárnyait is használja, hogy magasabbra ugorjon és bombákat ejt le repülés közben. Van egy hypercharge képessége is, ami nem befolyásolja a szuperjét, de mégis növeli a sebzését, sebességét és védelmét. Buzz Lightyear ráadásul a saját űrharcos masteryével fog érkezni, rengeteg jutalommal, amiket addig szerezhetsz meg, amíg Buzz bent tartózkodik a játékban. 0 trófeával kezd, mint bármely más brawler, de minden trófea, amit Buzz Lightyearral gyűjtesz, a Seasonal Trophiesnak fog számítani. Buzz Lightyear minden játékmódban elérhető lesz, kivéve a rankeret. December 12-től megszerezheted, és egészen február 4-ig lesz játszható. Toy Story skinek! Woody Colt, az új sheriff a városban. És kígyók vannak a csizmáiban, amik valójában a fegyverei. Bobby, Bibi, Cuki és Erős Paul, mint ahogyan minden bro cucc. Jessie a legkreatívabb név valaha, és a mostani kedvenc skine Paulának. Surge Lightyear, a tökéletes űrharcos szövetséges Buzz számára, ami ráadásul ingyenesen elérhető lesz egy évöntön belül, amiről szó is esik hamarosan. Minden Toy Story kinézet, kivéve a Surge Lightyear, elérhető lesz a shopban decemberben. Mindjárt itt a Broly Days, ami azt jelenti... Ajándékok! Mindenki megkapja a 13 napos Broly Days ingyenes kalendáriumát, ami az ingyenes Buzz Lightyearrel indul az első napon. A Megapiget pedig le fogja cserélni a Megafox! Szóval csatlakozz egy klubhoz, mert minél több klubgyőzelmed van, annál több ajándékot szerezhetsz. Minden nap jegyeket kapsz, amelyeket a Megatri játékmódokban használhatsz fel. Ajándékokat fogsz gyűjteni ezeken a napokon, és az egész klub együtt fogja kinyitni az összeset december 25-én. Ezekből az ajándékokból különböző dolgokat kaphatsz, gemeket, és az új játékfigura skineket is megszerezheted, mint Pop Penny, ez egy Brawl mini utalás. Cuddly Kit még idegesítőbben aranyos lesz. Lupi Lola egy másfajta színészkedéshez. Pop-Up Daryl egy utalása valaha létezett egyik legintenzívebb játékra. Az ajándékokban régi Broly Days-es kinézetek is lesznek, és még sok más. Broly Days skinek van egy-két új színváltozat, amik szintén az ajándék között megtalálhatóak lesznek. Sugarban Mike és Rainbow Nita. És 2 vadonatúj, amik csak a shopban elérhetőek. Reindeer Bonnie és Jolly Janet. Stunt Show Trio mindegyik tagjának lesz Broly Days skinje. A kalendárium és a Megatree Club Event december 12-én kezdődik, és december 25-én ér véget. Kaphatok egy plusz eventet, kérlek? És még egyet extra sajttal. Köszi. A Pizza Planet Event január 2-án kezdődik, ahol egy új Brawlet és a Surge Lightyear szerezheted meg full ingyen. Lesz egy kalendárium, ahogy az event elindul, ahol bizony pizzaszeleteket gyűjthetsz, és a kalendárium végén begyűjtheted a Surge Lightyeart. További pizzaszeleteket szerezhetsz küldetésekkel és egy különleges ranglistával, ami hasonlóan működik, mint a Contest játékmód. Minden nap jegyeket kapsz, ezeket használhatod arra, hogy győzelmeket szerez, több pontot szerezhetsz gyorsabb győzelmekkel, több sebzéssel, gyógyítással, objektívek teljesítésével és brawlerek legyőzésével. A pontok a teljes csapatod után vannak számolva, de csak akkor kerülnek hozzáadásra a ranglistához, hogyha a csapatod nyeri meg a mérkőzést. Ezt a finom valutát arra használhatod, hogy különböző jutalmakat szerez az új Planet boltban. Mamma mia! Ebben az új boltban különleges ajánlatokat találsz, valutákat, Hypercharge Star Droppokat és néhány ajándékot, hogyha lemaradtál róluk a Broly Days alatt. Még a legújabb Brawlet Meepelt is megszerezheted ingyen. Már ha elég pizzaszeletet spórolsz össze. A Pizza Planet boltban különböző ajánlatok lesznek különböző kedvezményekkel, amiket markoló! Válasz ki neked, de minden nap ingyenes ajándékokat is kapsz. Pizza Planet eseménnyel együtt új játékmódok is érkeznek, rengeteg 2v2 játékmód. Azt mondtad 2v2? Igen. Mint például Brawl Ball, Knockout és Game Grab. Emellett 2 másik új, Brawl Hockey és Special Delivery. A Brawl Hockey nagyon hasonlóan játszódik, mint maga a Brawl Ball, de a korong ebben az esetben gyorsabban és messzebbre megy, ha ellövöd. És a kapu is egy kicsit nagyobb, lőj 3 gólt és nyertél. A Special Delivery pedig olyan, mint a Payload, viszont egy kicsikét egyszerű, hiszen mindösszesen csak egy útvonal van, így könnyebb lesz a célra koncentrálni. És most már, hogyha többen vagytok a szállítmánynál, mint az ellenfél, akkor is tudjátok előre tolni. Pizza Planet esemény január 2-án kezdődik és február elején ér véget.
Új brawler! Meeple egy titokzatos lény, aki ismeri minden társasjáték szabályát és megszállatja azoknak. Meeple jelenlétében senkinek sem szabad megszegni a szabályokat, csak is Meeple-nek. Meeple alaptámadása során olyan lövedékeket lő ki, amelyek enyhén követik a legközelebbi ellenséget. És ami a szuperjét illeti, Meeple csalni fog, ami lehetővé teszi Meeple-nek és a csapattársainak, hogy átlőjenek a környezeten és a brawlereken egyaránt. Ez az új karakter nem lesz elérhető Early Access-ként, ahogyan az általában szokott lenni, hanem a Pizza Planet boltban lesz megszerezhető. Szóval ismétlés, gyűjts és tarts meg elég pizza szeletet, hogy full ingyen behúzhassd Meeple-t. Meeple egy 29 gemes skinnel érkezik a Strike Meeple-lel. Éj, neves, szeres és arassiket a Star Force skinek visszatérésével. Happy Kenji kap egy Ne mondd ki. Lézerkardot, és ő lesz a Brawl Pass skinje. A Mamushi Kenji és az Alidai Show Kenji kromákkal a Brawl Pass Plusban. Moondriller Mo, aki azt az elméletet tesztel, hogy vajon tényleg sajtból van-e a hold. Ranőrnita és a társa Bruce valóban elkövet néhány űrbűncselekményt, de megbízhatsz a barátságukban. Gigantophis Grey egyértelműen a rossz fiú ebben a sorozatban. Star Horseberry, érted? Úgy hangzik, mint a Star Forceberry. És végül Extraterrestriális, akinek az űrhajója valamiért mindig homályos a videókban és a fényképeken. A Star Force Season januárban kezdődik. Sugározz fel, Dani. A Jóranobok visszatértek a februári Brawl Pass szezonra. Melody csatlakozik a csapathoz, Pop Melody-ként, aki a Brawl Pass skinjel, a piros-fehér Melody és a fekete-zöld Melody kroma variációkkal a Brawl Pass Pluszon. Quit Playing Poco, ő a szíveddel fog játszani. Bye Bye Buzz, ő nem fog bolondot csinálni belőled. És Wood Reverse 2 az egyetlen, aki sikeres szóló karriert fog majd építeni. Hey Drew, csinálj egy kickflipet! Hey Drew, csinálj egy kickflipet! Nyomom, haver, egy profi deszkás vagyok. Új brawler! Oli egy új típusú brawler, egy taunter, aki csatlakozik a Star Parkhoz. Oli az old school hip-hop rajongója és egy egyedi repülődeszkán közlekedik. És közben kedvenc zenéjét pörgeti bárhol, ahol jár. A zenéi annyira fertőzők, hogy a brawlerek nem tudják megállni, hogy ne táncoljanak, amikor meghallják azokat. Amikor aktiválod a szuperjét, Oli előre rohan és elkezdi pörgetni a muzsikát. Ezek a ritmusok önmagára húzzák az ellenséges brawlereket, amíg le nem áll a zene. Az alaptámadása során Oli olyan hanghullámokat lő, amelyek sebzést okoznak. Oli december végén érkezik a 29 gemes skinjével, Oli G-vel. Még csak tartom, mármint vizet kérlek. Két Brolantine kinézet, a Romantic Dynamite és Cupid Bow. És egy csomó 29 gemes skin, Jungle Jean, Galactic Gale, Maverick Crow és Robo Penny. És a legfontosabb, a World Finals Leon, az idei hihetetlen világbajnokság megünneplésére. És hogy gratuláljunk a Humble-nek, a 2024-es világbajnokoknak. No meg minden csapatnak és szurkolók, akik részt vettek és nézték a műsort. Köszönet, hogy óriásivá tettétek ezt a sót is. Találkozunk ismét jövőre. Ez minden? Nem! Hypercharge! Haver, minden okés? Gray egy extra portált idéz le, amely pajzsot ad minden csapattársnak. Janet, mostantól jobban tudod irányítani őt, és akár mozdulatlanul is maradhatsz a levegőbe. Ash, most már így kétszer annyi patkányt tesz le. Eve, a tojása mostantól folyamatosan spónolja a kis jövevényeket, amíg el nem pusztítják, vagy el nem tűnik. Barry, a festett területe szélesebb és vadabbá válik. Melody, amikor aktiválja a Hypert, újabb hangjegyeket generál maga körül minden egyes rohanásnál. És kövess be Instagramon, hogy ne maradj le a Pop Penny skin nyereményjátékról. Ingyenes profilikon a leírás! És most adod teljesen testet a zenét és hangeffektet a beállításokban!